Nézzük hát. A világbajnoki címsorsa már eldőlt. Viszont azt még nem tudjuk, hogy ki lesz a második. Tarquini vagy Huff. És nagyon-nagyon szorítsunk Mielis Norbinak, hogy jól sikerüljön a rajtja. Ott a zöld zászló hátul. Poulsen és Menü az első sorban. Farfus és Mielis a második sorban. Eljönnek, Farfus kijön, jelen Menü beragad, szerencsére nem találja el Norbi. Norbi mekkorát rajtol! Mielis Norbi mekkorát rajtol, annak ellenére, hogy Ellen Menüt ki kellett kerülnie. És megy vele Tarquini vagy Monteiro. Gyerünk Norbi, Poulsen elől, Mielis Norbi a második, és Norbi erőből meg tudja előzni, meg fogja előzni Poulsent. Kihúzódik meg, valaki nagyon meghúzódik Norbi mögött, úgy érzem, hogy Tarquini meg is csúszik. Norbi, gyerünk. Első helyen Mielis Norbi. Az év rajtja. Hát azok után, hogy idén többször is beragadt Mielis Norbi, elképesztő mit indult. És megvan az első kanyar is, jól van. Norbi, Tarquini, Farfus és Poulsen a sorrend. Nyilván fogják majd ismételni. Baleset nem történt a rajt után. Poulsen a 4. helyre csúszott vissza. Nem történt baleset? Hát mi van itt? Ajjajjajjajjajjaj. Vége. Eddig és ne tovább. Juni György a képen. Gyurikám. Még hogy nincs baleset. Hát mi van itt? Nincs egy épp autó a pályán. Hát ilyet. Romanov van ott. És még vagy 10 autó. Romanov állt keresztbe. Hát... nem találok szavakat. Ekkora rajt után ne rontsák már el a játékunkat. Norbi, Tarquini, Farfus, Poulsen, most ott van Müller is, és a piros zászló. Így van. Ki is aludtak a fények. Norbi mögött az egész mezőny, itt van a zengő csapat, Juni György, Szabó Ildikó és sokan mások. Nézzük hát, gyerünk Norbi, Mielis Norbi, Gabriele Tarquini, Augusto Farfus, Christian Poulsen, Ivan Müller, Robert Huff, Thiago Monteiro és Franz Ensler az első 8. Hát voltam már nyugodtabb is. Norbi jól kapta a rajtot, egy picit lassította Tarquinit. Lendületet vett Mielis Norbi, nagyon okosan csinálta, hiszen hogyha Tarquini nem ér oda a szélárnyékába, akkor nem fog tudni előzni. Na. Nem veszélyes Tarquini Norbira. Bírja ki a technika. Aki most kapcsolta be a képernyőt, annak mondom, hogy Mielis Norbi az első. Mielis Norbi teljesen megérdemelten az első helyen. A 4. helyről lerajtolt mindenkit. És az újrajtot követően is meg tudta őrizni a vezető helyét. Nincs már sok hátra versenyből, 3 kör. Címlap sztorinak kell lennie Mielis Norbi szereplésének, ez nem is kérdés. Jaj! Bennani a gumifalban. Úgy látom, ez Mehdi Bennani volt. Mindegy, igazából most már akár be is küldhetik a biztonsági autót. Nem fogják a versenyt félbeszakítani. Ellen Menü. Hoppá! Szerintem nincs az a körülmény, ami most már elvegye Mielistől a győzelmet. És hosszú évek után most Mielis Norbi kezében a lehetőség, hogy futamot nyerjen, magyar himnuszt halljunk technikai sporteseményen.
Haft utoléri Tarquinit, de hát Zengő Zolikám, ki fogjuk bírni, ezt ne aggódjál. Zengő Zoli sokkal idegesebb szerintem most, mint Robert Huff és bárki más a box utcában. Ez egy veszélyes kanyar. Még egy kanyar van hátra. És egy magyar csapat, a Zengő Denzion Team versenyzője, a Zengő Zoli nevével fémjelzett csapat ebben a pillanatban világbajnoki futamot nyer, kedves nézőim. Magyar győzelem autósport világbajnokságon. Felfoghatatlan. Mihelis Norbert azok után, hogy újonc bajnok lett, futam győzelemmel fejezi be a 2010-es esztendőt. Kit érdekel Tarquini? Nem érdekel, vigyék innen ezt az urat. Láttuk eleget a szálltot, nézzük az engőjéket, így van. Így van. Juni György, aki egész évben értékes információkkal látott bennünket, és folyamatosan készséggel állt a rendelkezésünkre, hogy akartunk tudni valamit Norbiról és a csapatról. Magyar himnuszt fogunk hallani. Hányadika van? November 21-én. Az Eurosport képernyőjén egy autósport világbajnoki eseményen magyar himnusz szól. Mit lehet erre mondani? Tarquini lett a második a bajnokságban, és megint csak Zengő Zoli. Magyarul mond. Meg bizony. Gyere Norbi, gyere, gyere, gyere. Van egy olyan sejtésem, hogy a képek önmagukért beszélnek majd. A győztes kérem szépen a makói nagydíjon, Mihelis Norbert a túrautó világbajnokságon. Hát igen, az utolsó versenyen a győzelem. Igazából nem is tudom, mit mondhatnék. Nagyon közel vagyunk a síráshoz. Az egész csapatnak nagy köszönet. Hosszú volt az év, és végül azt hiszem a legjobb pillanatban nyertünk. Egy kis bóckodás Hernández módra, és miután Mihelis Norbi lett a legjobb újonc, így több versenyzőt nem szólítanak, jöjjön a magyar himnusz. Megtalálta magának ezt a fiatal fiút Zengő Zoli, és igazi bajnokot faragott belőle. Minden adottsága megvan Norbinak, hogy bajnok legyen. Óriási tehetség. Ezt eddig is tudtuk, és végre tudja bizonyítani, és pezsgőzés lesz. Zengő csapat is kap egy rendkívül értékes kupát. Jó helye lesz a vitrínben. Nem, Norbi nem foglalkozik a fotózással, jöjjön hát az ünneplés. És természetesen Zoli ott maradt, hogy megkapja a megérdemelt nedűt. Nagy ünneplés lesz itt. Vége az évnek, az utolsó pillanatban, az utolsó futamon nyer a Zengő Denzion Team. És egy megható pillanat, amint a csapatvezető a versenyzőjével ölelkezik.